Majd megy el az autóbusz, egy kicsit visszatérne, nagyon jó. Thank you.
Az előző volt. Jó, most kettő fehér. Mert a Zoli el. Mindegy, mindegy, Zoli leelőzte, nem kell most ebből nagy részét csinálni, mert megtalálják őt. De szerintem az volt a baj, hogy egyenesen ment, hogy nem vette észre. Ja, Péter, én viszont tőled azt szeretném kívülni. És várjunk ott itt. De ki az, hogy nem Most jön a probléma. Tanáról, bújjon be! A Petyizán Tanárok már régen kész vannak, az a baj. Bele kell húzni a szudát le. Tanárokat azt. Jaj, de tudom! Ez még szerintem ide lesz, nézd. Ezek a világosan. Nem. Szerintem erre még nem közben. Jó, ez... Gyertek csapatonként, majd mondom! Majd ekkor majd kárni, majd... Csapatonként, nézd majd!
Melyik csapatnak nincs még fia? Jó, és még egy mindjárt jön. Még, na az úgy, hogy a két tisztem, mert menjen oda, jó? Bárba álljatok föl. Arasi, még a bajszodnak. Hogy akartam mondani? Hajtok, nem jön. Egy luki van kétem. Szerintem igen. Kinek elszakadt, az kiesett. Közd vissza gyorsan! Várjál, állj meg, állj meg, állj meg! Hol találtak ezt a hülye játékot? Már szakadt ma rá. Hát Kata ezt adta. Babca, fennet kell belül! Megint felszakadt! Attól vigyázz, rüldjet, ne jutott! Leszakadt! Leszakadt! Kötelet kellett volna szerezni. Lábadra! Lábadra le! Oda! Figyeljetek, mi van akkor, hogyha úgy csináljuk, hogy kap egy bizonyos pontot az, amelyik kiesett, meg kapnak ők egyet, az kész, nem? Hát még egy picit adjunk neki időt. Hadd szórakozzanak. Fél perc van, hát egyet próbáljuk osztani. Harap meg! Na, kiesett, olyan hangok senki. Vannak és semmi. De tedd le a lábadhoz! Igen! Gyerünk, Dali! Gyerünk! Gyerünk! Ügyes, Dali, gyerünk! Majd a végén koszorúzás után.
Persze, figyeljetek, akkor aki akar majd bemenni, vagy akár most is körülnézhet, és akkor gyert, majd az is lesz. Egyelőre lesz, és meghallgatjátok, jó? Amit elmond nekünk a Viszonya szülőfalvához nagyon kedves, szép, közvetlen, bensőséges, ezt a sok helyen kifejezik. Nos, próbáljuk elképzelni a 19. század szabonyáját itt ezen az utcán, itt járt Mikszát Kálmán, lehet oda ott is itt a kerítés mellett. És itt érte az életét. Apa, Mikszáth János tehetős gazda volt, ez egy nagy földbirtok volt, 100 hold körülbelül. 5-ször olyan széles volt, mint mostan is lement oda egészen hegyeljáig. Az akkori szlabonya, tehát 19. század második fele. Nincs villany, nincs rádió, nincs telefon. Az utcák vagy porosak, vagy sárosak, azt szerint, hogy esett az eső, vagy éppen nem. Az egyetlen kövezett út, ez itt, amelyek itt vezet el a kerítés előtt, ez egy fontos út volt. Budapest, Váz, Vásadelmat és tovább Besztercse bánya felé. Nincs autó, ugye? A 19. század másik felében az emberek lóháton, lovaskocsin utaznak. És amit még Mikszáth hozzátesz, hogy kirajzolja a szlabonyai viszonyokat, leírja, hogy az egyetlen betű, ami bekerül a faluba, az a két kalendáriumban található, amit évente szlabonyán megveszik. És azt is leírja, hogy ha a notárius úr össze szeretné számolni az összes olvasást tudó embert szlabonyán, az ujjain, akkor az egyik kezét vizsvást zsebre vághatja. Tehát szerinted kevesebb, mint 5 ember tud olvasni a... De, vagy beparáncsolta a parasz bácsikát, a szomszédokat, hogy tartsák el a gyereket, neki vendégelme bácsik. És képzeljük el, hogy naponta mesélni kellett a Kálmán Károly. A mesék vagy szlovákul, vagy magyarul folytak, mert Szlavonia a nyelvhatáron túl van. A magyar királyság idejében is az is begányolta egy felhőtéletet. Az is tök jó. Rendnálva azon mondani, nem vagy. Jaj. Oh! Kérjük a következő csapatpáros ökreit. Nagyszerű. De tökéletes. De zsizomból. Zsizom majd rá. Most már fontos. Mindenki kevesebb volt benne.
Akkor megnyomod rá. Jó, oké. Okay. Igen, 5 másodperc múlva indítunk. 3, 2, 1. Gyerünk, Rajmú, ne bózkodj! Jaj, de jó. Szép hazába kellene, csak. Ezt még visszahozom. Jó, na gyere, akkor végül. Ki így van? Te ki vagy? Ki vagy? Aranyászok. Nem a vágy egy rók összeszélni. Ma ott jár az eszeg. De ne fogd meg! Nem úgy, kicsi zájjon! Lozis ki egy kicsit, és utána értem, igen. Nem kell. Gondolj, ez egy szállat a cukba. Mi? Nem fogok levegni. Az jó. Nem fogok levegni. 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 Nem fogok Megyedés! Hát az ő felét adja neki. Hát ha nekem jár egy fél, akkor... Beindult, és beleszólt ezt. Milyen ügyesek vagytok, rá a feladatokat. 5 évesen ezt játszott. Ha már nem tanulnak, meg legalább játszik. Hé, időnél járunk! Tiszteletek a vételnek, most tartsod valamit. Nem tettek róla, hogy feljön az idő. Nekem is feljön, én kezem nem is szűnnek. Róla! Ne szóljál! Ez egy is! Az már lemegy rajta! Ott van, mi van? Az már lemegy! Az már lemegy! Hehehehehe! Ennyi használ nyugiba! Itte! Miki megy, Miki a táskában. Ne állj vissza, mert már kiestél. Hát a csoportja. Félkent van már drakkoló. Mindenki jóban. Tehetségesek vagyunk. Meg ott pörög, meg pörgetni. De ülve nem is tudsz meg. Hát most már normális. Maradj ott! Ugye, akik kiestek, azok kapnak bizonyos pontot, ti már megkapjátok a következő bizonyos pontot, ezt még eldöntjük. Több, igen. És azzal lehet még több pontot szerezni, hogyha majd a tanár úr megmutatja, hogyha alul megpörög, és ott marad, és ott alul forog, pörög, azok kapnak több. Mindjárt megmutatja a tanár úr. Na, hát most már meg is kapja szerintem. Lehet egy kicsit gyakorolni. Te is tudod, fiam, gyere. Ide jön, és megmutatja, és akkor ott pörög. Igen. A hangjára neki lesz megfogni, igen. Trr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 r
Oké, Csabi, megvan. Jó, tanároknál is megvolt. Ott is pörög valahol. Melyik csapat? Full kapa. Az volt? Kinek pörgött most? Neked? Melyik voltál? Nem fogadható? Ne húzd!
Miki! Miki! De mondjátok annak, akinek sikerül. A kék nadrágos fiú, Belinda! Melinda! Elég. Akkor egy kis figyelmet kérek, Rajmund, tőled is. Jó? Na, tehát én úgy gondolom, hogy egész kalandosra sikerült ez a mai délelőtt, de nagyon remélem, hogy nem bántátok meg, hogy ezt a programot választottátok. Na, mi a válasz? Jó volt. Nem? Jól éreztétek magatokat? Kellőképpen minden hétre kéne egy ilyen. Na, ezt oda mondd, légy szíves még egyszer a kamerába. Tanárnő. Minden héten kéne. Jó, továbbítjuk a vezetésnek. No, kellőképpen el is fáradtatok, gondolom. De azért a táncárka biztos lesz előttök volna, de is biztos vagyok. Na, nem akarom továbbfúzni a dolgot. Köszönjük szépen, hogy ezt a programot választottátok, és büszkék vagyunk rátok, hogy ezt végig csináltátok. Reméljük, hogy elviszitek ennek a programnak a jó hírét, meg azt is, azt az élményt is továbbadjátok, hogy tényleg jól éreztétek magatokat. És jövőre még nagyobb létszámmal tudjuk ugyanezt megrendezni. Rátok mindenképpen számítunk a következő tanévben is. Jó? Szerintem nem nagy erőfeszítést igénylő délelőtt volt, mert aki amúgy is viccajozik, annak ez nem volt egy megerőltető távolság. Hát a szellemi tudás se volt olyan óriási, amit itt produkálni kellett, úgyhogy kibírtátok ezt az egészet. Látom, a jó-jó is tetszik még mindig, örülök neki, használjátok egészséggel. Na, akkor mondanám az eredményeket. Hát valaki azt mondta, hogy úgyis a tanárok nyertek. Hát igenis, meg nem is. Ugyanis az történt, hogy ha pontszámot nézzük, akkor tényleg a tanárkollégák nyertek 62 ponttal, de ők azt mondták, hogy nem vágynak-e meg dicsőségre, nekik ez így már önmagában elég, hogy a pontszámuk az övék élet ugye a legtöbb, és nem akarják a tiketeket elvenni a következő évben az indulástól, tehát ők lemondanak az első helyről, így is bebizonyították, hogy tanórán kívül is profi. Ennyi. A következő... Lássam! És akkor mondanám, nem sokkal maradtak le egyébként, akik most már innentől kezdve, akkor ugye úgy hirdetjük ki őket az első helyezett csapat. Ők, tehát a tanárkollégáké 62 volt, a következő 59 pont, tehát igazán kevés a különbség, ők a csibék. Szerintem pont ők mentek el a tanárba. Igen. Ugye? Ja, hát akkor azon nem lesznek. Hát, azt nem tudom, mi lesz a portatos, vagy ne szállítom. Egy kapcsolatban meg kell. Talán jó? Ja, akkor. Jó. Na akkor küldjük az elitót. Hello. Akkor az övékét félre is tesszük. Második helyezett a rossz csontok csapata. Hogy a kocsit, de hogy szerintem tudod elég a kapcsolat nekik 50 ponttal. Hogy vagytok? Kapatos Tomi és a többi. Vagytok? Na, akkor fogja menet. És a harmadik helyezett a vadludak csapata, innentől kezdve 48 ponttal, tehát közöttük is mindössze 2 pont a különbség. És akkor azért elmondom a többieknek is, hogy innentől alig-alig volt közöttetek. Így van, pontkülönbség, csak közben itt kinyitom a... Tehát 48 pont volt a harmadik helyezett, utána következik 47-tel az áfész, 46-tal az aranypéntek, 45-tel a vadlányok, és két 43 pontosunk van, a sisak és a fulkata. Tehát igazán egy-egy pontokon múlott a helyezés, hogy jövőre egy picit komolyabban vezetek valamelyik feladatot, akkor ökölhac fog folyni a tortáért, én azt gondolom. Na most! A torta az ugye a lányoké lenne, akik nincsenek itt, és nem is tudjuk, hogy mi lesz, hogy ide jönnek, két utolsó helyezet már. Ja, két mi utolsó helyezetnek hagyom. Most már mindjárt utolsóé legyen, igaz? Amíg azt hitted, megnyered a tiétek. Én kell utolsók leszünk. Na, mi legyen a sors a gyerekek? Hagyjuk oda, Zsoltina! Jó? Na, akkor valaki kollégának, ott van két
beszélek is, én nem vagyok ugye ott a szerézben, jó, és akkor darabok lesznek, és nem konfét szeretek, darabok. Gyertek már darabolni, hogy jusson mindenkinek kóstolni, mert nem tudjuk visszajönnek-e. El lehet, de mindjárt kapsz egy kis kóstolót, ha kérsz. Aki nem kér tortát, az el lehet, köszönjük még egyszer. De aki kér, köszönjük nektek is. Aki kér, az jöhet. Jó? Nem kell a boháinat? Nem, fel a miénk. Nem, a miénk, hát azt tudjuk. Fel a miénk. Áfedről, ahhoz ne lopok. Máson is után meg negyedik jön szóval a másik. Gyertek, kóstoljátok meg, senki nem fél. Most értek vissza. Nagyon de értek? Hát meg nem baj. Nem baj, ide értek meg, úgyis csavítek volna el, hogy mindegy. Maradunk a fortán. Na. Ügyesek voltak. További jó szórakozás. Megyek, ja. Köszönöm. Jól éreztétek magatokat? Jól éreztétek magatokat? Nem fúj, nagyon rossz. Nem igaz. Jó volt. Holnap is lehet ilyen, nem holnap hétig. Nem eljöttek belőle. Na, gratulálom nektek. Köszönjük. Igazából a tanárkollegák lettek volna az első szakon. Így is úgy is fele az enyém, ez ott jelent. Jó, hát az kiét? Az Bukláncsi Lata.